40-roční 30-40 éves emberek sú v ohromnom strese. hatalmas stressz alá vannak téve. Berú antidepresíva. Antidepresszívumot szednek. Berú tabletky na spanie. Alvással kapcsolatos tablettákat szednek. To je cieľová skupina. Tehát ez a csoport, a célcsoport. Aby sa im znižoval stresový hormón kortizol. Hogy a stressz hormón csökkentse a kortizol. Aby sa im zvyšovala produkcia serotonínu. A serotoninnak a boldogsághormónnak a mennyiségét növeljük. Lamilína ľudí dostáva za veľmi krátky čas na oveľa vyššiu emocionálnu úroveň. A laminás szedése után sokkal jobb minőségű emocionális szinten élnek az emberek, léteznek. Máte chuť žiť, visszajut az életkedvük, viac sa tešíte zo života, máte chuť tvoriť, képesek vagytok valamit vizionálni, tehát létrehozni, lepšie spíte, jobban alszotok, máte menej únavy, kevésbé fáradékonyak az emberek, lepšie vám to myslí. sokkal jobban tudtok gondolkodni, összpontosítani. A s týmto majú dnes ľudia ohromné problémy. És már csak ezzel kapcsolatosan rengeteg embernek van problémája. Lamilína funguje na troch úrovniach. Tehát 3 szinten működik a lamina. Duchovná, szellemi szinten, emocionális szinten a fyzická. és fizikai szinten. Okay. Takže to je z mojej strany všetko. Čo sa týka produktu, potreboval som to povedať, aby nám bolo naozaj, aby bolo maximálne porozumené. O čo sa muszáj volt, hogy ezt elmondja, hogy gyakorlatilag maximálisan megértsük, és megértsétek az egészet. Lebo Gyula ma poprosil, aby som vysvetlil aj marketingový plán. Aj urobím to, stihneme to do 7. či do 8. Máme to tak naplánované. Hát meg fogjuk tudni időben, benne vagyunk még. Ale zbytočne hovoriť o biznise, keď nerozumiem produktu. Hát, de még az ember nem érti meg, hogy miről lesz biznisz beszélve, addig gyakorlatilag fölösleges az üzletről beszél. Tak ako je vynikajúci a jedinečný produkt, a systém produktov. Tehát úgy, ahogy a termék egyedülálló és abszolút egyes a száma, je takisto veľmi atraktívny a vynikajúci aj kompenzačný plán. Kompenzációs terv is ugyanilyen jó. Ja chcem ešte poďakovať Meg szeretném köszönni Magdinak, že za veľmi krátky čas pripravila vlastne materiály vo vašom jazyku. Pár nap alatt összeállított egy olyan anyagot magyar nyelven, aby tí, ktorí sa rozhodnú, že budú propagovať, ha valaki közületek eldönti, hogy ezt tovább fogja adni és akarja propagálni, aby sa mali o čo oprieť. Tudjátok mihez támaszkodni. Teraz to nahrávame, aby sme to mali zachytené. Ezt most följátszottuk. A zároveň je urobený aj marketingový plán v maďarskom jazyku. És egy úttal föl van játszva gyakorlatilag a marketing terv magyar nyelven is. Dôležitá je vec, aby ste to komunikovali každému. Fontos, hogy ezt mindenkivel közöljétek. A nechcete zarobiť peniaze a máte ich dosť, tak to nerobte kvôli peniazu. Ha van sok pénzetek és nem ez véget akarjátok csinálni, akkor ale dajte vašim priateľom a známym csak adjátok akkor az ismerősöknek tovább ezt a lehetőséget, dozvedieť sa o tom, ako si pomôcť, hogy hogyan tudtok magatokon segíteni, ako ovplyvniť funkciu kmeňových buník v našom tele. Hogy tudtok változtatni az ősejtetek minőségét. My kmeňové bunky nedodávame do tela, tehát mi ősejteket a testben nem adunk, ale my kmeňové bunky v našom tele dávame do poriadku a zabezpečujeme ich produkciu. Az ősejteket gyakorlatilag rendbe rakjuk ezzel a termékkel. OK. Takže tešíte sa na marketing, alebo si dáme... Örültök az üzleti tervez, vagy most egy beszületet tartunk? Üzleti terv. Mondjuk tovább. Kibírja mindenki. Nedrieme sa vám. Nem, inkább vagyok. Dobre. Ten ide o to, aby to nebolo únavné. Izgalmas. Hogy ne legyen unalmas, tehát azért legyen. Kérdést előttem. Może jak volt azt położyć? Jó, sme tu. Arról volt szó, hogy 20 év felett mindenkinek ajánlom. Igen. És ugye miután nem termelődik újabb őssej,
Igen. Viszont akkor milyen ősejteket rakunk rendbe, mondjuk 50 fölött akárkivel? Ősejtek bennünk vannak, de ezek alul szinten vannak. Tehát ezeket stimulálni kell, hogy most egy radikális regenerálási folyamatba kötődjenek bele. Az a probléma, hogy bennünk vannak az ősejtek, de nem működnek maguktól. Nincs benne ez a stimuláció. Hát ha nem lenne bennünk egyáltalán ősejt, akkor nem lennének a sejtreprodukciók. Tehát ugye tudjátok, hogy Tehát különböző... 20 éven felül, de viszont gyerekeknél, akiknél hatalmasak a problémák, például izomsorvadás, autista gyerekek, nagyon aktuális mostanában ez a fogalom, hogy ADHD. Szerintem a leveletlenség is ott van még. De ezeken a gyerekeken is nagyon tud segíteni a termék, mert megnyugszanak. Tehát a pszichai szinten, tehát nem csak 20 év fölött, tehát ezeken a gyerekeken szintén, sőt, a termék tapasztalatról van szó, hogy gyors történetet elmondok még a Józsi odéban. Egy 18 hónapos kisfiú történetét Kassáról, nem tudják a szülei biztosan, de gyanítják, hogy egy vakcináció által totál megvakult a gyerek. Abszolút megvakult, és nem volt semmilyen lehetőségük, hogy most hogy tovább. Hallottak olyasmiről, hogy injekcióval a szemgolyó mögéten beszúrják az ősejteket, Egyesült Államokba kellett volna menni, nem tudják az angol. Tehát egy ilyen fázisba akadtak. Elkezdték szedni a laminányt, nagyon keveset, ilyen pici gyerekeknél gyakorlatilag egy kapszulát mondjuk egy naponta, fél felett. 3 hét szedése után a kisfiú reagál a fényre. Egyelőre még nem áll, de már a fényre reagál. Tehát ilyen pici gyerekeken is. Az állatokon meg döbbenetesen gyorsan tud segíteni. Bocsánat. Autoimmun betegségek. Autoimmun betegségek. Abszolút. Autoimmun betegségekkel kapcsolatosan szintén döbbenetesen fantasztikusak. Tehát nincs betegség, amire azt mondanám, hogy nem működne. Ha marad még egy picit idő, én ha megengednétek, most átadnám a szót a Józsinak az üzleti kompenzációs tervvel kapcsolatosan, és utána esetleg még kint el tudunk beszélgetni még más dolgokról is, mert nekem is vannak konkrét ismerőseim, akiket a főorvos hozzám küldött meghalni, és végén úgy néz ki, hogy még fognak élni. Ezekről majd utána beszélünk. Že môžeme si potom otázky ako prezentácii túto vysvetliť.